Tudományos és fantasztikus élményekre vágysz? Akkor csatold be az öveket és légy be hozzánk a Parallaxisba! Üdvözlünk a Parallaxis univerzumban! Jó reggelt kívánok, ez itt valóban a Tilos Rádió, a 90,3 MHz-es frekvencia modulált sávon, benne pedig a Szokolébresztő, az űrös műsor. Az én nevem Dr. MZ per X, vagyis Vince Miklós. A mai napon egy one-man show-nak nézünk elébe, vagyis egyedül fogok helyet foglalni a stúdióban. Ennek megfelelően választottam témát is, aminek az égvilágon semmilyen aktualitása nincs, viszont egyébként éppen egy nagyon kedves levélírónknak egy amúgy nem ide tartozó kommentje triggerelte, ugyanis kis Dávid arról érdeklődött, talán egyébként nem is a Szokolébresztő kapcsán, hanem egy Parallaxis podcast epizódunk kapcsán, azt a kérdést tette föl, hogy vajon például, hogyha valamilyen módon lézerek segítségével, vagy ő ezt javasolta, ezt annyira nem értettem meg, de még dolgozom rajta, szóval a lényeg az, hogyha valahogy egy vákum folyosót lehetne nyitni egy rakéta előtt, hogy úgy menjen föl az űrbe, hogy kb. Nem kell szembejövő légellenállással küzdenie, akkor hát tulajdonképpen mennyire lenne az például nekünk jó? Tehát mennyire volna lehetséges, vagy mennyire volna hasznos, hogyha például a Földnek mondjuk legalább lokálisan eltüntetnénk a légkörét, és ezzel aztán nagyobb gyorsításokat lehetne elérni. Na most, bár igen, hipotetikus a kérdés, de én azt válaszoltam, hogy igazából ez akkor lenne a leghasznosabb, hogyha nem rakétákkal, hanem ágyukkal szeretnénk menni a világűrbe. Ami elég nagy baromságnak hangzik, azonban ki fog derülni, hogy ez egyáltalán nem feltétlenül van így, amennyiben azt, hogy mi az űrbe menni, nem magunkra, mint élő emberekre, vagy élő szervezetekre vonatkoztatjuk, hanem mondjuk kisebb tárgyakra, műholdakra, mérőberendezésekre, akkor ki fog derülni, hogy ez az légből kapott ötlet, az igazából egyáltalán nem is akkora baromság, mint aminek tűnhet. Egyébként ugye az ágyúlövés, mutatom, hogy milyen egy ágyúlövés. Ilyen. Ugye? Tehát pillanatszerű. Ha valaki elvallott volna ágyúlövést, akkor most mutattam. Tehát egyébként szenzációs. Jól mutatja itt a problémát a hang is, meg egyszer. Ahogy a hang erejéből is helyesen kikövetkeztethetjük, ez ugye egy robbanásszerű dolog, ami lényegesen különbözik a rakétaindítástól. Nekem ugye vesző paripám az, és aki hát hallgatja a Szokolébresztőt, az hozzászokhatott, hogy ha csak nem vagyok rettenetesen fáradt, vagy ilyesmi, ami azért persze néha előfordul, akkor azért én magamtól sosem mondok olyat, hogy kilövés, mármint a rakétaindítások kapcsán. Egyszerűen azért, mert ugye a kilövés, amit tehát még egyszer, ilyen. Nagyon szeretem ezt a hangeffektet, bocsánat, de ez most többször el fog hangzni. Szóval a lényeg az, hogy a kilövés, az ugye, ahogy mondja is, a szó, ahogy kimutatható belőle, ugye azt implikálja, hogy valamit úgy juttatunk föl, hogy az kb. Passzív lövedékként kirepül valamiből, mint ahogy ez például a puskák vagy az ágyúk esetében történni szokott. Ehhez képest ugye pontosan nem ez történik a rakéták esetében, amikkel az űrbe szokás utazni, hanem ugye a rakéta, ha úgy tetszik, ha már mindenképp ezt a szót kell használnunk, akkor a rakéta saját magát lövi föl. Tehát a rakétát nem kilövik, a rakéta igazából csak annyiban hasonlít a puskára, hogy minthogy a puska visszarúg, csak most itt ilyen értelemben a rakéta, ami fölmegy az űrbe, az nem a kirepülő töltény, hanem maga a puska. Tehát a rakétát pont az a visszarúgó hatás löki előre, ami ugye a kellemetlen része annak, amikor puskával próbál az ember lövöldözni, hogy tudnilik visszaüt. És hogyha az ember rosszul tartja, akkor mondjuk szájba vágja magát egy légpuskával, mint hogy ez velem is előfordult középiskolában, amikor lövészetre jártam. Na most, ugye az van, hogy hát a helyzet az, hogy a rakétahajtás az ugye ilyen értelemben
nem azon, abban, azon alapszik, és az benne a csodálatos, hogy, hogy igazából itt a hatás-ellenhatás elve érvényesül, vagyis az, hogy, hogy nagy sebességgel kiáramló üzemanyag kilökődik hátrafelé az eszközből, az ugyanígy, mint ahogy a puska hátrarúg, vagy ahogy kiugrunk a csónakból a vízparton a stégre, és akkor közben hátrarúgjuk a csónakot, és akkor a csónak is megy, miközben kiugrottunk. Tehát ugyanilyen módon a rakéta tömeget veszít, de ugye az impulzus megmaradás törvénye értelmében az, hogy hátrafele kiáramlik bizonyos tömegű és sebességű cucc, az előre löki mindeközben a rakéta maradék részét. Ráadásul ugye ez a csoda jó az egészben, hogy a rakéta az gyorsul, miközben megy fölfele, mégpedig nem is egyenletesen gyorsul, hanem gyorsulva gyorsul. Miért mondom ezt? Azért, mert közben ugye, hogy a rakéta üzemanyagot veszít, ugye egyre csökken a tömege is. Tehát, hogy ráadásul ugye ehhez nem vagyunk annyira hozzászokva a középiskolai tanulmányaink alapján, mert ott megtanuljuk lényegében azt, hogy, hogy az erő az nem más, mint a tömegnek és a gyorsulásnak a szorzata. Na de itt ugye mondjuk tegyük fel, hogy adott tolóerőt képvisel a kiáramló gáz, igaz? Na de közben az M-szer, abban szereplő M, kedves gyerekek, vagyis a rakéta tömege meg egyre csökken, miközben áramlik ki belőle az anyag. Tehát rövidre fogva a történetet, a rakéta az egy csodálatos dolog, mert lassan indul, tehát a hangja nem olyan, mint amit itt hallottunk, hanem jó lassan indul, és aztán viszont egyre gyorsul, mégpedig úgy mondom, hogy gyorsulva gyorsul. Ez lehetővé teszi azt, hogy a gyorsulás az ne legyen olyan nagyon-nagyon rettenetesen nagy. Tehát, hogyha a rakéta mondjuk a föld körüli pályára igyekszik embereket szállítani oda, például, akkor ugye a cél az, hogy egy olyan, mondjuk egy körpályára szeretnénk állni, mondjuk 8 km per másodperc körüli sebességgel, mert a földnél alacsony földkörüli pályákra ugye ilyesmi a keringési sebesség egy körpályára. Na most ugye ezt például az űreszköznek mondjuk egy 5-7 perces felszállási szakaszban kell elérni, tehát aki nézett például tegnap, vagy akármikor máskor a Space Junk is srácok szoktak rakétastartokat közvetíteni, tehát lehet tudni, hogy ott maga az action, ami tulajdonképpen a föld körüli pályára állás zajlik, az hát mindig ilyen 10 percnél rövidebb idő szokott lenni. Nagyon hosszú előkészületek vannak, meg sok duma, de hát maga a start az ennyi. De még ez az 5-7 perc is igazából sok, olyan értelemben, hogy végül is, hogyha megnézzük, hogy 0-tól 8 km per másodperces sebességre ennyi idő alatt kell felgyorsulni, akkor azért ki is számolhatjuk, hogy bizony azért olyan óriási túlterheléseket nem kell elviselni. Mire gondolok itt, hogy például egy űrhajósnak ritkán kell a földi gravitációs gyorsulásnak, vagyis a G-nek az 5-6 szorosánál nagyobb gyorsulást elviselni a felszálláskor. És mindez annak köszönhető, hogy a rakéta úgymond folyamatosan ég és egyre gyorsul. Most ehhez képest mi történik egy ágyúban? Egy ágyúban, ugye az ágyúban ugye a hangja alapján is hallhattuk, hogy puff, van egy robbanásszerű indulás, és onnantól kezdve a lövedék lényegében folyamatosan lassul. Ami azt jelenti, hogy a lövedék a rakétával ellentétben abban a pillanatban a leggyorsabb, amikor elhagyja a föld felszínt, vagy hát az ágyúcsőnek a száját, és hát akkor ugye az van, hogy bizony, persze, kezdetben az ágyúgolyó is nyugalomban volt, ugye? Tehát, hogyha például van egy, és most akkor rögtön elő is vehetjük Jules Verne, magyarosan Verne Gyula, ugye, de hát tudjuk, hogy a Jules az ugye a Julius latin névnek a francia származványa, a Gyula, az hát meg úgy valami, ez egy ős magyar tisztség, ugye, Erdély Gyula, tehát ez igazából egy ilyen félre magyarítás, hogy ez Verne Gyula, ez Jules Verne, 1865-ös kitűnő és feledhetetlen regénye, pontosabban regény párja, mert ez igazából kettő regény, az utazás a holdba és a hold körül, csoda szép és csoda jó, és még 2023-ban is élvezetes. Na, a lényeg az, hogy itt van a kezemben a könyv, és akkor itt nézegetem, hogy milyen adatok vannak benne, mert hogy ugye ez az a könyv, ami egészen forradalmi módon leír sok aspektust, erről mindjárt beszélni is fogok, mert ezt nem hagyhatom ki, azzal kapcsolatban, hogy emberrel hogyan kell a holdra, vagy holdhoz utazni, tök sok mindent egészen látnoki módon eltalált,
Speciál a rakétát azt nem, tehát hogy tesz, ezt nem lehet egy francia regényírónak, 19. század közepén dolgozó francia regényírónak nem lehet felróni, hogy nem látott annyira a jövőbe, hiszen igazából akkor, amikor a Verne ezt a könyvet megírta, akkor igazából még egyáltalán nem volt elterjedt ez az ötlet, hogy a rakétákkal az űrbe lehessen menni. Hébe-hóba előfordultak ilyen ötletek, Cyrano de Bergeraknál is előfordulnak. Sőt, hát egyébként, hogyha valaki olvasta a Rostand félét, ott ugye egészen fantasztikus ötletek előfordulnak arra vonatkozóan, hogy hogyan lehet az űrbe venni. Nekem a kedvencem az egyébként, hogy amikor azt írja Cyrano, hogy felállok egy arasznyi vasra, és mágnes dobok fel magasra, és akkor ugye az van, hogy mondja, hogy a mágnes repül, mint a bolond, és a vonzott vas rögtön utána ront, és addig dobom fel mágnes darabom, míg elérem holdam vagy napom. Most nyilván pontatlanul idézek, de valahogy így van a szöveg, tehát ez egészen szenzációs ötlet, a mágneses hajtás. Cyrano feldobál egy mágnes golyót, és rááll a vasból készült lapra, és akkor az repül utána, és persze ez jobban vonza, mint amilyen gyorsan visszaesne, tehát fölrepül, és akkor újra feldobja. Jó, hát több fizikai törvényt is sért. Speciál egyébként a Cyrano ebben, ahol ugye ezt meg néhány ilyen őrült ötletet felsorol azzal kapcsolatban, hogy hogyan tud az égbe menni, ott például szerepel a rakéta. Ugye? Tehát a rakéta, tehát a Cyrano ebből a forradalmi volt. Most a Verne egyébként ugye ezt az ágyú témát vetette föl, és ezt akarom ma bemutatni, hogy igazából az nem annyira rettenetesen baromság, mint aminek tűnik. Na viszont ugye azt tudnivaló, hogy az utazás a holdba és hold körül regényekben ugye három utas foglal helyet az ágyúgolyóba, és akkor nézem itt a paramétereket. Most bajba vagyok egyébként a fordítással, mert az egyik helyen azt írja, tehát ugye mondom, ez két regény. Most ez az egyiket nézem, akkor azt mondja, hogy az ágyúcső az, hát 900 yard, vagy mondjuk nagyjából 900 méter hosszú, a másikban azt írja, hogy 300 méter. Most számoljunk 300 méterrel, és akkor itt ezt akarom kihozni, hogy szerencsétlen utasokra, amikor ebben a robbanásszerű start pillanatban, ugye, igen. Tehát, hogy ebben a robbanásszerű indításban mekkora túlterhelés hatott. Ugye nyilván úgy kell ezt kiszámolni, hogy van egy 300, mondjuk legyen akkor 300 méter hosszú ágyú cső, amit egyébként a legény szerint függőlegesen állítottak föl, tehát nem is az, hogy felállítottak, hanem hogy beásták a földbe, tehát csináltak egy mély függőleges aknát, hogy a zenit felé kellett célozni. Csodálatosan ki van amúgy ezt számolva a könyvben, tehát ez például tök jó benne. És akkor az van, hogy ott van az ágyú, na most ugye eredetileg nyilván lerakják az ágyú golyót, vagy ágyú, hát hogy hívják ott, nem ágyú golyó ez, hanem mondjuk úgy, hogy lövedék, ugye nem golyó alakú, tehát már a Verne sem, de azt már jól beérezte egyébként csodálatos képpen, hogy ő is ilyen rakétaformájú lövedéket álmodott. Most persze ezt ő írta, de egyébként ugye legalább ennyire legendásak az illusztrációi a regénynek, ami egyébként azóta is ugyanígy jelenik meg. Tehát ugye az van, hogy persze az illusztráció az nem magának az írónak az érdeme, de ugyanakkor ettől a regénytől teljes mértékben elválaszthatatlanok az illusztrációk. És az illusztrációk az tényleg legalább annyit hozzátesz, mint maga a regény. És azért süketelek itt, mert próbálom felderíteni hirtelen élő adásban, hogy hívták az illusztrátort, mert hát azért megérdemelne egy említést tényleg, mert egészen fantasztikus illusztrációkat készített, és itt is van, hogy Henri de Monteau rajzoló, és ugye aztán utána volt az, aki eredetileg rajzolta ezeket, tehát ikonikus illusztrációk, majd ugye mindig minden szokolébresztőből megjelenik a kísérőcikk a szokolébresztő.hu-n csütörtökön, és majd akkor oda berakok egy-két képet. És az a vicc, hogy azóta is, tehát most is például, amit a kezemben van, az a kiadás, az 1955-ből származik, a Magyar Ifjúsági Kiadó, vagyis Ifjúsági Könyvkiadó kiadásában, de az eredetivel megegyező metszetek vannak ebben is, tehát ez kb. Ugyanúgy a regénynek a részét képezik, mint hát maga a szöveg, és az a csoda jó az egészben, hogy lehet látni tényleg, hogy
marha jól néz ki ez az űreszköz. Na, oké, visszatérve, tehát a lövedékben három ember van, most hogyha feltöltik egy részét lőgyapottal, egyébként ezt használják a regényben, belepakolják az ágyú aljába, ezt jól begyújtják, és akkor ott van ez a kis lövedék. A lövedéknek a szabad úthossza, amíg gyorsul a csőben, az 300 méter. Hogyha ezzel az adattal indulunk ki, és ugye az is megvan szépen a regényben, hogy itt a szökési sebességre gyorsítják, ami nem a föld körüli pályához szükséges, már említett 8 km per másodperc, hanem az annál gyökkettővel nagyobb mennyiségű vagy nagyságú sebesség, az 11,2 km másodpercenként, és akkor elsül az ágyú, és akkor elindulnak az utasok. Na, de hogy mindeközben ugye kezdetben ugye a lövedék az áll, aztán 300 méter alatt teszi meg, 300 méter kell alatt felgyorsult nulláról 11,2 méter per másodpercre, hát akárhogy is számolom, hát igazából ez barátok között is egy 21.000 G terhelést jelent, hogyha nem számoltam el valamit. Hogyha megnézzük egyébként azt, hogy mi a legtöbb, amit ki lehet hozni egy ilyenből, tehát hogy lehet minimálisra csökkenteni a gyorsulást, akkor képzeljünk el, és ez már igen, igen erősen hipotetikus, de most képzeljük el azt, hogy tudunk fúrni egy akkora ilyen kutat, hogy a lényegében olyan vastag, amennyire olyan mély, amilyen mély csak lehet, tehát a Földnek a teljes kérgén, amíg a magmáig lejutunk, és mondjuk még építünk is rá egy kis kéményt fölfelé, tehát mondjuk fölmegy a troposzféra tetejére, akkor, és egy nagyon mély, de ugye a Föld kérgének is vannak vastagabb részei, most ha nagyon igyekszik az ember, akkor létre tudunk hozni így egy 60 kilométer magas ágyúcsövet, és akkor, de az a probléma, hogyha ezt be a képletbe azt írjuk be, tehát amúgy nem egy nagy művészet, úgy kell a gyorsulást kiszámolni, hogy ugye nulláról indulunk, tehát a végsebességnek a négyzetét elosztjuk az ágyúcső hosszának a kétszeresével, ugye ez a képlet, ha nem barmoltam el valamit, és az a szörnyű, hogy még ebben az esetben is, hogyha ezt a lehető leghosszabb ágyúcsövet, ezt a 60 kilométeres ágyúcsövet számítjuk ki, akkor is, hát sajnos bőven 100 G-nél nagyobb gyorsulás jön ki. Ehhez képest egyébként, hát amit az emberek ki tudnak bírni pillanatszerűen, tehát ugyanilyen egy pillanatra levő gyorsulást, hogy ne halljon bele az ember, az tényleg ilyen 35 G körüli. Vagy nem, hát pillanatszerűen többet is, de most, hogyha ebben a 60 kilométeres csőben számolunk, akkor ugye ez pont azért jó a hosszú cső, mert akkor itt nagyjából, itt azért nem ennyire pillanatszerű a gyorsítás, hanem mondjuk 10 másodpercig eltelik, és akkor így jön ki ez, hogy mivel 10 másodpercre oszlik szét a gyorsulás, így jön ki az, hogy hát az még így is olyan 100 G. És akkor még egyszer, ezért jó a rakéta. Miért jó a rakéta? Azért szeretjük nagyon a rakétát, mert egyrészt ugye úgymond csúnyán fogalmazva lassan gyorsul, tehát hogy igazából a gyorsulása az nem 20 ezer, és nem is 100 G, hanem csak néhány, amit megfelelő kiképzés után el lehet viselni 5 percig. Na már most ugyanakkor azonban még az is előnye a rakétának, hogy nyilván, amikor az ágyú elsül, és ott az ágyú száján kirepül a cucc, akkor már említettem, hogy annak ugye a kezdő sebessége az akkora a sebessége az egésznek akkora legnagyobb, amikor lezajlik ez a lökés, és onnantól egyre fékeződik, és lassul. Hát amúgy is lassulna nyilván, tehát ha nem lenne levegő, akkor is lassulna értelemszerűen, mert egy hajításról beszélünk, egy függőleges hajításról. De ráadásul még az továbbra, és ezért mondom, hogy ez egy külön rossz az ágyú, mert ez ott megy a leggyorsabban, ahol a legsűrűbb a légkör, vagyis a legnagyobb a fékeződés. Tehát a Dávidnak ezért válaszoltam az e-mailben azt, amit... hogy egy ágyú esetében tök jó lenne, hogyha vákumban lehetne lövöldözni, mert az ágyú sűrindításnak az különösen a rákfenéje, hogy pont ugye a fékező erő, tehát a fékeződés, ami légellenállás miatt hat a kirepülő cuccokra, az a sebesség négyzetével arányos, és még megszorzandó a közegnek a sűrűségével. Na most a levegő sűrűsége nyilván a föld felszínen a legnagyobb, és ahogy megyünk,
egyre magasabbra, akkor a sűrűség exponenciálisan csökken. Vagyis ez azt jelenti, hogy az ágyus lövés esetében a legnagyobb légellenállás, messze a legnagyobb légellenállás a start pillanatában van. Amit itt mondhatjuk, már le vagyok szoktatva róla, de itt mondhatjuk teljes joggal, hogy kilövés, mert itt most tényleg egy kilövésről van szó. Tehát az ágyú golyó, vagy a töltény, vagy mi, lövedék, ez a lövedék kilövésének a pillanatában van messze a legnagyobb légellenállás, hiszen a sebesség is ott a legnagyobb, és a levegő sűrűsége is ott a legnagyobb. Az rakéta esetében ugye az van, hogy a legnagyobb sebességet ott éri el, ahol már gyakorlatilag nincs levegő. Tehát ahol már a légellenállás minimális, ugye? Tehát ez tök jó, ez a rakétás indítás esetében tök jó. Úgyhogy ezért aztán különösen nehéz feladat. Na most a Verne egyébként még a becsületére legyen mondva, hogy ezt leszámítva, tehát igazából egészen sok mindent fantasztikusan látott. Érdemes beszélgetni egyébként erről a regényről, talán egyszer csinálok róla egy külön adást is. Még annyit, hogy például ez az első eset, ahol súlytalansága szépen meg van jelenítve az irodalomban, az egészen fantasztikus, nem? Na most a Verne egyébként egy kicsit skizoid állapotban van a regényt illetően, mert egyrészt az tökéletesen írja, hogy amikor a start során, ugye, amikor elindulnak az ágyúval, és hát akkor óriási gyorsulás van, és hatalmas robbanás. És akkor a startot persze nem élik túl, nem mindenki éli túl, mert a három űrhajós, az, vagy hogy hívják, három ágyú utas, az tökéletesen túléli, ám de az egyik kutya az bele, meg kutyákat is visznek természetesen, sőt, mint kiderül egyébként, tyúkot is fölcsempészett a francia fedélzetre. Két amerikai és egy francia utazik egyébként a regény szerint a lövedékben. Na, szóval az a helyzet, hogy a startot nem éli túl sajnos az egyik kutya, és ezért villámgyorsan, hogy ne menjen a levegő, ki kell dobni az ablakon. És ki is dobják ezt a bolygó, magyar bolygó, az eredetiben talán szatellit nevű kutyát kidobják az ablakon, és akkor ugye csodálatos képpen látják, hogy, és ezt helyesen írja a Verne, hogyha kidobunk valamit az űrben, úgy kell, szabadon esik ugyanolyan gyorsulással, tehát emiatt aztán az ablakból kinézve út során, a hold felé haladva végig látják, hogy kíséri őket a kutya teteme. Tehát nem marad le a kutya, úgymond, természetesen, ez így is van, ezt teljesen helyesen látja a Verne. Viszont arra nem jön rá, hogy ebből annak is következnie kéne, hogy súlytalanság van a kabin belsejében. Hiszen, hogyha minden test ugyanolyan gyorsulással esik, akkor egymáshoz képest sincsen gyorsulásuk, ami azt jelenti, hogy ugye nincs, ami oda nyomja az űrhajóst a talapzatra. Tehát a Verne az jól látja, hogy a kutyának kísérnie kell a repülő lövedéket, viszont arra nem jön rá, hogy ebből annak is következnie kéne, hogy az emberek lebegnek a kabin belsejében. Viszont arra rájön mégis, azt mondja, hogy van az a pont, amikor a Földnek és a Holdnak a gravitációs vonzása kiegyenlíti egymást, tehát ugye, ahol ez ugye nyilván, mivel a Holdnak a tömege az 81-szer kisebb, mint a Földé, ezért ez sokkal közelebb van a Holdhoz, mint a Földhöz, de valahol útközben van egy pont, ahol a kettőnek a gravitációs vonzása ugyanakkora, és a Verne ebben az áthaladási pontban írja azt, hogy beáll egy súlytalanság állapot, amit gyönyörűen le is rajzolt az illusztrátor. És akkor azt mondja egyébként a francia, hogy olyanok vagyunk itt, mintha Rafael festett volna meg minket, mert hogy úgy lebegnek tényleg ott a kabin belsejébe. Tehát ez tényleg akárhogy, tehát kicsit majdnem teljesen jól eltalált az egészet, de még így is az első hitelesnek tűnő irodalmi leírása a súlytalanság állapotának. Szóval nagy tisztelet a Verne-nek, arról nem is beszélve egyébként, hogy egyébként azt, hogy a holdat körbelendülve végül visszatér az ágyugolyó a földre, és beesik az óceánba, és kiszedik hajóval, az már egészen hátborzongatóan úgy hangzik, mintha valami Apollo repülést írt volna le. És akkor még a haba tortán, hogy egyébként az ő általa megjelölt kilövési hely az Közép-Floridában van. Itt van is a térkép, kinyitottam, mert térképet is mellékeltek természetesen ez a csodálatos könyvhöz, és látható, hogy igazából ez Tampa közelében van, ahova ő elképzelte a Kolumbiádot, ami igazából, hát akárhogy is nézem, ez nem lehet messzebb, mint 150 kilométernyire a Kennedy űrközponttól, ahonnan amúgy a tényleges start megtörtént, alig több, mint 100 évvel később. Szóval csodálatos. Na jó van, oké, most eleget zengedeztem erről a franciáról, fantasztikus egyébként tényleg az utazás a holdba, rendkívül szórakoztató regény, tudományos szempontból is.
Szóval, a lényeg az viszont, hogy azt érezzük, hogy a Verne azt, egyébként arra is volt dumája persze, hogy hát igen, nagyok a gyorsulások, de majd azt lecsillapítjuk valami vizes, vízzel feltöltött, összenyomódó, csillapodó, ilyen egymás után beszakadó, nem tudom milyen ütéstompító, nem tudom milyen rendszerrel, amit a lövedék aljába tervezett felszerelni. Azt jótékonyan nyilvánvaló, hogy a Verne is kiszámolta, tehát hogyha azt ki tudta számolni, hogy kell a Holdról visszarendülni, meg hogy mennyi ideig tart a repülés, meg minden, akkor nem hiszem el, hogy azt ne tudta volna kiszámolni, hogy hát bizony gyerekek, ez egy 20 ezer génnyi gyorsulás, de hát ő egy regényíró volt, nem csak egy hobbi tudós, ezért aztán erről jótékonyan hallgatott, mert különben amúgy ötletese lett volna, hogy hogyan küldje fel az embereit a Holdra. Úgyhogy ezt igazán nem róhatjuk fel neki, hogy ezt már mondtam. Na, így is rengeteg ötlete volt, ami tök jól bejött. A lényeg az, hogy ebből jól látjuk, útközben elmondtam a nagy problémát. Tehát az, hogy óriási gyorsulás, és az, hogy óriási a légellenállás a start pillanatában. Na most ennek ellenére azért, ha jobban belegondolunk, ez attól még, hogy az emberek ezt nem tudnák túlélni, attól még bizony egyáltalán nem biztos, hogy például egy lövedék ezt ne tudná túlélni, sőt egy olyan lövedék, ami csinál valami hasznosat is. Itt azért vannak természetesen, mint majdnem minden, itt is visszavezethető ez a fajta tudományos, vagy hát hadászati kutatás, persze a nácikhoz. Ugye azt már megszoktuk, hogy a rakétatechnika, beleértve az összes mai űrrakétát a piacon, az végső soron a FAU-2-ben, vagy leánykori nevében A4 rakétában gyökerezik, az, ahol a FAU, az a Vergeltungswaffe, vagyis megtorló fegyver, tában gyökerezik, az, ahol a FAU, az a Vergeltungswaffe, vagyis megtorló fegyver rövidítése, és ugye tudjuk jól már itt a szokolébresztő hallgatói körében, hogy a FAU-2 főkonstruktőre az maga Werner von Braun volt, aki aztán később átigazolt úgymond Amerikába, hogy aztán ott mindent megcsináljon. Az első amerikai műholdat, az első amerikai űrbe juttatott embert, és az első amerikai holdutazásokat mind-mind Werner von Braun és barátai és üzletfelei által tervezett rakétákkal valósították meg. Ez egy tény. Na, tehát ugyanakkor azonban az a FAU-2 volt azonban FAU-3 is, és a FAU-3, Vergeltungswaffe 3, az nem egy rakéta volt, hanem egy óriási ágyú, amit ott Calais környékén, tehát a francia partoknál, Vichy Franciaország, ja nem, a megszállt Franciaországban, bocsánat, tehát pont, hogy Calais-nál, tehát a La Manche közepén, ahol mostanság a csalagút indul, ottan állított föl, illetve kezdték felállítani ezt a gigantikus ágyút, aminek nyilván nem az lett volna a célja, hogy a világűrbe küldjön lövedékeket, sokkal inkább az lett volna a célja, hogy Angliát lehessen onnan bombázni, tehát egy minimum 80 kilométeres hatótávolságú gigantikus ágyú, amit persze el is akartak volna sütni annak idején a nácik. Ugyanakkor azonban az a helyzet, hogy nem fejezték be a fejlesztést, mert a szövetséges haderők jöttek, partra szálltak Normandiában, és ők még pánikszerűen átrajtak mindent. Nem mindent, de tehát volt, amit szétszereltek és elvittek. Azonban a FAU-3 giga ágyúja ilyen módon nem valósult volna meg. Amúgy az elképzelhető, hogyha az olyan irányba van fordítva, akkor azzal el lehetett volna érni az űrt. Na most mit tekintünk űrnek? Ez nagyon fontos tisztázni, nyilván nincs egy határvonal. Szoktak mondani ilyeneket, hogy ami 80 km fölött van, az már az űrnek tekintik, olyat is szoktak mondani, hogy ami 100 km fölött van, ezt az űrnek tekintik. Itt a szokolébresztőben már sokszor elmondtam, hogy valójában nem lehet húzni egy egyértelmű határt. Valójában arról van szó, hogy iszonyatos ütemben ritkul fölfele menet a légkör, tehát az alsó 10 kilométeren van a földi légkör tömegének a 95%-a, vagy valami ilyesmi, tehát tényleg egy exponenciális lecsengésről van szó, de hát valójában több ezer kilométer magasságban is, ha nagyon akar, akkor az ember még ki tud mutatni néhány kósza molekulát, ami a föld légköréhez köthető, ilyen értelemben. Az ISS repülési magasságában, 400 kilométer magasságban is ugye egy effektus az, hogy légköri fékeződés, tehát ilyen értelemben de nincs a légkörnek vége. De oké, megszokás mondani ezt a 80 kilométeres limitet, hát a 80 kilométeres limitet meg lehet mondani, lehet megvonni, akkor egyébként
hát nem is a németek, de az utána következő amerikai projektek, kanadai amerikai projektek, azok bőven átlépték ezt a határt, sőt, igazából a kétszeresét is megugrották egy ízben. És erről a projektről fogok beszélni, ami tehát ilyen módon nem köthető egyértelműen a náci V3 projekthez. Az egy előzmény volt, itt nem tudok rámutatni arra, hogy itt most konkrétan amilyen egyértelmű volt az, hogy mondjuk az első amerikai műholdat és első amerikai embert az űrbe szállító rakéta, a Juno, illetve a Redstone, azok tulajdonképpen kissé átalakított V2-esek, Wernher von Brauntól és barátaitól. Ilyen értelemben nem tudok semmi ilyesmire rámutatni a V3 utóéletével kapcsolatban, tehát így mondhatjuk is, hogy a V3 ez ilyen értelemben egy mérnöki zsákutcának tekinthető, nem lett olyan értelemben folytatás, mint a V2-nek, ez inkább csak egy történeti előzmény. Mindenesetre demonstrálta, hogy ott a Krupp acél, tehát ott a Krupp, ott a Ruhrvidéken, ott a nagy gyárakban, ott elő tudnak állítani bazi nagy ágyúkat. Igen. Most erre egyébként képesek voltak oda át is, a tengeren túlon, és akkor itt kell megjegyeznünk egy nagyon-nagyon ellentmondásos és érdekes figurát, egyébként a Gerald Vincent Bull nevű fickót, aki egy kanadai mérnök volt, 1928-ban látta meg a napvilágot, és hát a lövészetnek, a ballisztikának egy nagy szakembere volt, de hát a maga módján egy zseni volt egyébként, és ami abból is látszik, hogy Kanada történetében egészen addig első legfiatalabban szerzett doktorátust, konkrétan a McGill Egyetemen, ami ugye egyébként Montrealban van, Quebecben, tehát hogy ő egy ott ugye egy neves egyetem, ott szerezte meg a doktorátusát 21 vagy 22 évesen, és az akkor rekord volt. Ugye az elég ritka, hogy valaki ilyen fiatalon redoktorál. Amúgy egyébként nem csak zseniális volt, hanem ennek megfelelően mindenki mást hülyének nézett, aki nem értett vele egyet, és enyhén szólva is excentrikus személyiség volt, illetve hát kissé narcisztikus, tehát így kb. Mindenkivel összeveszett. Az élet útja is ennek megfelelő, tehát projektről projektre vándorolt, de az volt az ő nagy ötlete, és azt próbálta mindenhol és minden áron megvalósítani, hogy nem rakétákkal, hanem ágyúval küldeni terheket az űrbe. Sőt, műholdakat. Na most itt még egy megjegyzés, hogy ahhoz, hogy az ember műholdat küldjön föl, ahhoz nem elég, tehát földkörüli pályára állítson valamit, ahhoz nem elég 8 km/másodperccel kilőni valamit egy ágyúból, hanem ahhoz az irány is nagyon fontos, mert hogyha csak fölfelé mégy, hiába mész 8 km/másodperccel, az egy olyan pálya lesz, hogy tehát visszapottyansz. Tehát ágyúzol, akkor két dolgot lehet csinálni. Vagy azt, mint amit a Jules Verne leírt, hogy eléred a szökési sebességet, és akkor nem műholdat csinálsz, hanem valami olyasmit, ami örökre elrepül, puf, elmegy a francba, sose jön vissza. Vagy, és ez a B opció, vagy olyat lehet csinálni, hogy felmegy a lövedék, de a lövedék utána még bekapcsol egy rakétahajtóművet, tehát egy irányított lövedéket lősz ki, úgymond, vagy irányítható, tehát önmagát is hajtani tudó lövedéket küldesz ki, self-propelled, ezt így mondanám, ezt próbálom magyarul lefordítani, tehát önmagát is hajtani képes lövedéket lő ki az ember, akkor ugye az kell ahhoz, hogy földkörüli pályára tudjon állni, mert ahhoz ugye kell egy vízszintes komponens. Na már most, a helyzet az, hogy bocsánat, csak itt van valami technikai fennforgás. A lényeg az, hogy szóval az a helyzet, bocsánat, érdekes dolgok történnek a stúdióban. Tehát az a helyzet, hogy földkörüli pályára állításhoz kell vízszintes komponens a sebességhez, azt azonban az ágyúval nyilván nem lehet elérni, mert fölfele megy, és akkor lefelé esik, tehát ahhoz ugye kell még egy plusz rakétahajtás. Na, ilyen ötletei voltak ennek a Gerald Vincent Bullnak, mert el is kezdett embereket meggyőzni arra azzal kapcsolatban, hogy hát ezt meg kéne csinálni. Projektről projektre vándorolt, most ugrok is egyet, és azt mondom, hogy végül meggyőzte a kanadai kormányt ugyan nem, viszont
az egyetemet, ahol időközben ő professzor lett, a McGill University-n, Montrealban, meggyőzte az egyetemet, hogy adjanak némi pénzt egy ilyen kutatási projektre, amit gyorsan el is nevezett HARP-nak. A HARP az ugye azt jelenti, hogy hárfa, de hogy megszoktathattuk, ez is egy betűszó. Ez nem más, mint a High Altitude Research Project, vagyis nagy magasságú kutatási program. Ilyen álnévvel akarta ezt az űrágyút megvalósítani. Természetesen abban bízott, hogy majd a kanadai kormány, tehát a kanadai védelmi minisztérium is támogatja. Ők azonban csak mérsékelten voltak lelkesek, tehát inkább fordítottak pénzt. Például az akkor, az 1960-as évek legelején, amikor járunk, ezt nem mondtam, tehát 1961-ben ötlött fel a Bull fejében ez a projekt, és hát akkor kezdett rá pénzt összekalapozni, amikor már ő pont oda került erre a McGill University-re, mint fiatal professzor. Na és akkor az a helyzet, hogy a kanadai kormány mérsékelten volt igazából lelkes, mert inkább adtak pénzt például olyan projektekre, mint az első kanadai műhold, az Alouette fejlesztése, vagy éppen a kanadai kutatási célú stratoszférába repülő, hogy hívják, sounding rocketek, tehát kis szuborbitális geofizikai kutatórakéták, tehát ilyenekre szívesebben adtak pénzt, mint erre. A nagy fordulatot egyébként az hozta meg, hogy az amerikaiak is beszálltak, de csak úgy furcsácskán, mert az amerikaiaknál az a helyzet, hogy az 1950-es évek végén, 60-as évek legelején azért még nem volt egy sikertörténet az amerikai rakétaprogram, ami az például a műholdak pályára állítását illeti. Tehát enyhén szólva fogalmazok, tehát például egyébként a Navy, tehát a haditengerészet által kezdeményezett Vanguard Project, az hát egy iszonyatos pechszéria volt. Ugye ennek az volt a célja, hogy az első műholdat pályára állítsák, de hát ez olyannyira nem jött össze, hogy nem csak, hogy az első műholdat nem ők állították pályára, hanem a szovjetek, de még az első amerikai műholdat sem. Ugye? Ez az érdekes, mert hogy az Amerikában, ugye ezt Suminski Nándor tök jól elmondta egyébként az egyik adásban, talán a 101. szokolébresztőben, most erre nem bírnék megesküdni, de megtalálható az archívumban az az adás címe, hogy verseny a műholdért. Na és igazából arról volt szó, hogy hát Amerikában a különböző fegyvernemek próbáltak párhuzamosan rakétát fejleszteni. A Naval Research Laboratory, tehát a haditengerészet kutató laboratóriumának volt a szerelem gyereke, a Vanguard Project. Ők kaptak elsőbséget az Eisenhower kormányzattól, csak hát kudarcot vallottak. Közben von Braunék az Army-nál, tehát a hadseregnél, a szárazföldi haderőnél dolgoztak, és ott rakétázgattak. Ők fejlesztették ki aztán azokat a Juno és Redstone nevű, vagy Jupiter Juno és Redstone nevű rakéta verziókat, amik mind ilyen FAU-2 upgrade-ek voltak tulajdonképpen, amelyek aztán valamelyest sikeresen funkcionáltak. De utána egyébként a NASA-ba beolvasztották őket, tehát az Army-nak, vagyis a szárazföldi haderőnek elvették tulajdonképpen az űrprogramját. A korábban ABMA, Army Ballistic Missile Agency nevű cuccot, ahol egyébként kiérlelték ezeket a sikeres rakétákat, azokat beolvasztották a NASA-ba nagy részt. De természetesen ez a légierőnek, ami ugye és időközben az Army azból kivált az Air Force, a légierő, maradt az Army. Az Army-nak eléggé fájt ez, hogy így elvették ezt a fejlesztőprogramját, és aztán gondolták, hogy hát mivel, de azért a rakéták úgyis megbízhatatlanok, ezért ők is meglátták a fantáziát az űrágyúba, úgyhogy ők is beleadtak némi pénzt, és akkor elkezdték ezt a HARP projektet. Ami arról szólt, hogy végső konfigurációban fel kell állítani egy nagyjából 40 centi szélességű, tehát 16 incs, 41,6, csinálom a tizedes egyiket, ahogy beszélek, tehát nagyjából 41, kicsit kevesebb, mint 42 centiméter átmérőjű ágyúcsövet, ami 40 méter hosszú, annál valamivel hosszabb, tehát mondjuk úgy, hogy 120 láb, ugye, tehát minden angol százban van, bocsánat, és akkor ezzel felküldeni valamit. Most ez a valami, ezeket úgy hívták, egyébként jó pofa, hogy ezt úgy nevezték el, ezeket a cuccokat, amiket kilőnek, hogy motlet, ami valójában
a kanadai McGill University-nek a címerállata, ami egy madár, tehát egy ilyen fecskeszerű kis madár, ami szerepelt ennek az egyetemnek a címerében, és ezeket a lövedékeket így nevezték el. Na most meg is volt itt a sajtókonferencia, tehát az amerikaiak beszálltak, a kanadai állam az csak nagyon picit szállt be, de igazából az egyetemtől kapott a bull ígéretet, tehát az egyetem finanszírozta, de ez egy nagyon érdekes finanszírozási izé volt, hogy az amerikai hadsereg és egy kanadai egyetem finanszíroz egy projektet. Mert hogy bonyolítsa a helyzetet egyébként, a Bull az összehaverkodott egy Donald Mordell nevű fickóval, aki a McGill Egyetemen a mérnöki karnak volt a dékánja, és ő pedig azt javasolta, hogy a projekt későbbi fázisára való tekintettel, amikor már tényleg műholdakat akarnak ezzel fellőni az űrbe, ugye ágyú segítségével, hogy óriási nagyot szóljon, tehát, hogy amikor bekövetkeznek ezek a kilövések, szó szerint, akkor ugye az lesne a jó, hogy amikor már műholdak pályára állítása lesz a feladat, amikor mondtam, hogy már egy második fokozatként igazából az ágyú golyónak a saját rakétahajtóműveit be kell gyújtani, hogy aztán el tudjon fordulni, mert csak akkor lesz földkörüli pálya, ha már egy magasság fölött vízszintesen repül, ugye? Tehát akkor lehet egy zárt körpályát létrehozni, különben fölle potyan, függőleges hajításból nem lesz földkörüli pálya. Szóval ez a lényeg, hogy ahhoz viszont az a jó, mint tudjuk, a földkörüli pályához, hogyha az ember közel van az egyenlítőhöz. Minél közelebb az egyenlítőhöz, mert akkor ugye a földnek a forgási sebessége úgymond hozzáadódik. A földnek a kerületi sebessége egészen pontosan a start helyen, az hozzáadódik a sebességhez, hiszen igen, azából a fix koordinátarendszerhez képest a föld középpontja körül kell mondjuk 8 km per másodperccel pályára állni. Hogyha az ember kelet felé indít az egyenlítőtől, akkor ehhez jó sokat lehet spórolni azzal, hogy ugye a föld csinálja, föld adja a kezdősebességnek egy nem is elhanyagolható részét. Tehát mi történik itt? Hogy az eredeti tervekkel ellentétben végül a nagy ágyút azt nem Quebecben állították föl Kanadában, hanem Barbadoson. Hát a Barbadosnak, pont ennek a dékánnak, ennek a Mordellnek voltak bizony nagyon jó kapcsolatai. Mégpedig a Kanadai Demokrata Párttal. És a Kanadai Demokrata Pártnak meg valamilyen nagyon jó, vagyis Demokrata Munkáspárt, Democratic Labour Party, azt hiszem így hívták ezt, azoknak meg nagyon jó kapcsolatai voltak a barbadoszi kormánnyal. Most a Barbados akkoriban még nem volt igazából egy önálló állam, hanem brit birodalomhoz tartozott, brit gyarmat volt, gyámság alatt volt, ugye Barbados, ami ott van egyébként ugye a Karib-tenger déli részén. Na már most, ugye az a helyzet, hogy ez egy érdekes dolog volt, mert ott állították fel az ágyút, ehhez a barbadoszi kormány hozzájárult, de a barbadoszi kormány önmagában nem volt egy igazából olyan, hát hogy mondjam, nemzetközi szerződések által mindenki által elismert entitás, ezért végül is a brit kormánynak kellett vállalni a felelősséget az egész projektért. Tehát a britek, tehát a londoni kormány az úgy került bele a dologba, hogy ugye a kanadai egyetem csinálta a projektet, de a kanadai állam nem vállalta érte a felelősséget. Az amerikai hadsereg pénzelte a projektet, több millió dollárral már ez egy ponton, viszont ők nem vállalták a felelősséget egy olyan projektért, ami nem teljes egészében áll az ő irányításuk alatt, hanem egy kanadai egyetem projektje végül is. Barbados kormánya nem vállalhatta a felelősséget, úgyhogy végül aztán ugye a barbadoszi kormány gazdája, úgymond a britek vállalták a felelősséget ezekért. Tehát, hogyha valami robbanás történt volna, akkor ugye a briteket vették volna elő. Na, szerencsére aztán végül ilyesmi nem történt, tehát nem esett kár. A lényeg az, hogy felépítették ezt az ágyút. Egyébként több kísérleti ágyút is felépítettek, az egyiket Kanadában, Quebecben, a másikat Arizonában, Amerikában, és akkor el is jöttek a kísérletek. A kísérletek keretében ugye pontosan az volt, hogy ezeket a bizonyos lövedékeket, ezt a Martlet nevű, ugye mondtam, a Zimmer madárról elnevezett kis lövedéket kilőtték többször is. Most ezzel egyébként sikerült elérni egészen csodálatos magasságokat, tehát a rekord,
a rekord a Bartlett szériából, ami az 1965-ös csúcsmagasság, azt hiszem, nem, bocsánat, 1966. november 18-án egy ilyen 84 kilós lövedékkel a 179 kilométeres magasságot elérték, ami máig fennálló rekord, bármilyen lövedéket tekintve. Na most természetesen mit lehetett volna ezekkel csinálni? Ugye ezek valójában tényleg mértek is dolgokat, tehát voltak olyan mérőeszközök, amik ezeket a gigantikus gyorsulásokat túlélték, voltak hőmérők, voltak ilyen kísérletek, hogy egy nagy magasságú ballont eresztettek volna ki a Martlet 4-ből, úgyhogy ez volt az egyik nagy terv, hogy egy nagy magasságúba fölmegy a lövedék, és aztán kibocsájt egy ballont egy olyan magasságban, ahova amúgy nehéz eljutni ilyen értelemben, tehát már a stratoszféra fölötti rétegben. Aztán volt olyan, hogy ejtőernyővel jöttek vissza itt a cuccok, tehát ejtőernyőrendszert is bele lehetett ezekbe szerelni. Tehát nem voltak annyira kicsik ezek a lövedékek, 84 kilós lövedékről beszélünk, tehát ez egészen hihetetlen. Aztán végül volt olyan, hogy hát meg kellett hosszabbítani az ágyút, hogy növeljék a teljesítményt. A 11. lövés után tönkre ment az ágyú, úgyhogy akkor utána kicsit leállt a projekt, és aztán közben az amerikai hadsereg is elkezdett úgy másfelé fordulni, mert hát közben lényegében az is a sztori része, hogy már eléggé megbízhatóvá váltak az amerikai rakéták, és már nem láttak ebben annyi fantáziát. Úgyhogy végül aztán a projekt 1967-ben hivatalosan is megszűnt. Barbadoson a mai napig megnézhető, hát nem nézhető meg, mert el van kerítve, de voltak, akik belógtak, és látják ott ezt a 40 méteres ágyúcsövet ott rozsdásodni. A történethez hozzátartozik, hogy volt azért még hasonló projekt később is, ott volt a Sharp nevű történet, ami a Sharp, az, a Harp az a High Altitude Research Project volt, a Sharp az a Super High Altitude Research Project, de ez nem ennek a Bullnak a következő projektje volt, hanem a Lawrence Livermore Laboratórium, amiben a Tellerede volt az igazgatója. A csillagháborús projekt idején újra elővettek ilyen terveket, ahol tényleg az volt a terv, hogy itt aztán megint kicsi, akár földkörüli pályára álláshoz szükséges sebességeket el kéne érni. Egyébként a Bull féle áll, tehát a Harp projektben 2 km/s volt a csúcssebesség. Most itt a Sharp projektben 7 km/s volt a csúcssebesség, és itt egyébként az is hozzátartozott ahhoz, hogy ezt el tudják érni. Az a terv, hogy itt nem konvencionális, mit tudom én, lőporral robbantották, lőgyapottal indították volna ezt az ágyú lövedéket a Sharp projektben, Lawrence Livermore-i programban, hanem igazából az volt a terv, hogy, és ezt el is kezdték az előkísérleteket, hogy hidrogén, tehát hidrogén gáz robbanásokkal, ugye a hidrogén az tudjuk, hogy nagyon, nagyon nagyot tud robbanni, és rá, ugye lásd Hindenburg, és ráadásul az is az előnye, hogy a hidrogén az nagyon pici. Tehát ez azt jelenti, hogy adott hőmérsékleten ugye a pici tömegű molekulák azok nagy sebességet tudnak elérni, és ezzel igazából nagy impulzus tudnak ilyen módon tulajdonképpen átadni a kirepülő lövedéknek, tehát ez volt a terv. Itt aztán megint pénzügyi okok miatt félbe maradt a dolog, ugye lényegében 1992-ben állították le. A maximum sebesség, amit el tudtak vele érni, az 3 km/s, amit ilyen 5 kg-os lövedékekkel értek el, tehát ez egy sokkal kisebb projekt volt ilyen értelemben, viszont azért ráköltöttek $1 milliárd, ugye, hát akkor még volt pénz ugye ilyesmikre, mert ugye ez még a Ronald Reagan féle csillagháborús projekt keretében indult el. Na most egyébként az ötletet újra és újra előveszik, tehát hogy konkrétan manapság is léteznek ilyen tervek, újra előkerülnek, hogy ilyen nagyon pici cube-szatok, tehát kicsi kisműoldak, mint amikkel Pál Andrissal szoktunk beszélgetni, meg ilyen mérőeszközök indításához ideális lehetne egy ágyú. Még annyit el akarok mondani zárásképpen, bár ez csak részint ágyús, de azért egy nagyon érdekes sztori, az pedig az, hogy említettem, hogy hát önmagában az ágyú az műhold felküldéséhez ugye nem ideális, mert ahhoz ugye az kell, hogy valamilyen módon egy idő után megfelelő idő után zárt pályát hozzunk létre, és hát önmagában egy kilőtt lövedék az nem fogja ezt tudni.
Ha aki nem hiszi, az próbálkozzon a Kerbal Space Program nevű játékban függőleges indításokkal, tehát ez nem fog menni, hanem azt viszont el lehet érni, hogy elérjük a szökési sebességet. Ugye ezt a 11,2 km/másodperces szökési sebességet, amit a Verne is ír, ezt ugye elméletileg el lehetne egy ágyúval érni. Most a kérdés az, hogy ilyen valaha történt-e, az állítás az, hogy nem, viszont, és akkor megint az, hogy igazából mit tekintünk ágyúnak, és mi az, ami valójában egy robbanás, akkor még itt nem állhatom meg, hogy ne beszéljek röviden a Manhole Projectről, vagy a Plan Bob Projectről pontosabban, ami 1957 nyarán Los Alamosban, ahol ugye az atombombákat fejlesztették ki annak idején, tehát ottan csináltak ilyen projekteket, aminek konkrétan az volt a célja, hogy mostantól föld alatti atomrobbanásokat hajtsunk végre, hogy ezzel is kiméljük a lakosságot, meg kisebb legyen a sugárzás kiszóródás, tehát az 50-es években még ugye, hát még nem volt annyira fejlett a számítógépes szimuláció, tehát a robbanások, hogy mekkorák lesznek a robbanások, azokat csak közelítőleg, néha közelítőleg sem sikerült megsatszolni, hogy mekkorát fognak robbanni a dolgok. Ezért aztán nagyon fontosak voltak az ilyen kísérletek, nukleáris kísérletek, és akkor elhatározták, hogy azt csinálják, hogy több ilyen, hát mondjuk, hogy 100 méter mélyre leásnak egy atombombát, tényleg egy ilyen függőleges aknába. A tetejére raktak egy fél tonnás vasbetonból készült kupakot, zárókupakot, és a hegy belsejében, vagy hát a felszín alatt hajtották végre az atomrobbanást. És 1957. augusztusában volt egy Pascal B nevű robbantás, ami tényleg egy ilyen, hát nem is 100 méteres, mert azt írják, hogy 400 láb mély, tehát mondjuk olyan 40... Bocsánat. Kérek, igen, ez helyes, tehát 400 láb mély, tehát 120, mondjuk, hogy igen, méter mély aknában történt egy ilyen atomrobbantás, amelynek keretében ugye egyrészt szétment az egész kótszeráj, tehát keletkezett egy kráter, másrészt viszont ennek a függőleges aknának a tetejét lezáró fél tonnás vasbeton henger, ami ott lekupakolta a tetejét, az elrepült a fenébe. És ugye itt van ez a Dr. Brownlee nevű fizikus, akit annak idején megkérdeztek, hogy hát ez hol van, ez hova repült, mert hogy egy millisekundumos időbeli felbontással készített felvételeket egy gyors kamera, és az egyik felvételen látszik a robbanás után, hogy repül ez a fedél, ez tényleg olyan, mint egy csatornafedél, ott repül fölfele, de csak az egyik, ugye még egyszer ezred másodpercenként készültek a képek, csak az egyiken látszik, megkérték, hogy számítsa már ki, hogy ez mekkora kezdősebességet jelent, és hát az jött neki ki, hogy 60 km/másodperc. Most ugye az nem jelenti azt, hogy ez valóban kirepül, de mint említettem, a szökési sebesség a Földről az 11,2 km/másodperc, tehát ez annak úgy az ötszöröse minimum, tehát ez több, mint az ötszöröse a szökési sebességnek, vagyis innen jönnek ezek az ötletek, vagy hát inkább legendák, hogy mi van akkor, mivel hogy ezt a fedelet, ezt a csatornafedelet úgymond, ezt soha nem találták meg, viszont az egyik ilyen videokamerás felvételen látszik, amit készítettek róla, hogy mi van akkor, hogyha ez az első tárgyunk, ami hát kirepült a Földről, sőt nem csak hogy a Földről, hanem valószínűleg ilyen kezdő sebességgel a naprendszerből kirepült. Na most ugye még egyszer, ugye megint az van, hogy itt a légellenállás az igen trükkös, tehát ez nem, hogy nem volt optimális lövedék alakú, hanem a lehető legkevésbé volt optimális, egy korong, tehát nyilván eleve az, hogy óriási surlódási hő keletkezett, meg persze óriási fékeződés, tehát valószínűbb, hogy ez szétfüstölt az egész, tehát olyan gyorsan felhevült hirtelen, hogy azt nem bírta ki. Másfelől azonban tényleg nagyon nagy sebességgel indult. Tehát lehet, hogy annyira gyors volt az átrepülés, hogyha az túlélte, akkor lehet, hogy tényleg kijutott az űrbe. Az a vicc, hogy hát ez máig egy vitatéma. De amúgy nem elképzelhetetlen, és ez azért is baromi vicces, mert ugye ez azt jelenti, hogy akkor ez a, hát lényegben ez a csatornafedél, ez előbb jutott ki az űrbe néhány hónappal, mint az 1957 októberében indított Sputnik 1. Ugye? Tehát a szovjetek első műholdja, hogy ez ugye nem műhold volt, de hát hogyha végül is a számítások helyesek, és hát azt gondoljuk, és ha elhinnénk azt, hogy mondjuk a légkörbe ez nem éget szét azonnal, ami még egyszer nem egy triviális kérdés, mert ilyen jellegű hiperszonikus sebességeknél ilyen kísérletek
nem nagyon voltak, tehát ezt igazából nem lehet tudni. Valószínűbb, hogy ez tényleg elpárolgott tulajdonképpen ez az egész kóceráj, de van egy nem elhanyagolható esély, hogy ez tényleg kirepült a világűrbe, és ha kirepült a világűrbe, akkor az akár az egész naprendszert is elhagyhatta, tehát ez a Pioneer és Voyager és New Horizons űrszondákat messze megelőzve lehet, hogy egy csatorna fedél az első hírnökünk a csillagok között. Na hát ennyi fért a mai adásban, még azért a záró poénnak elmondom, vagy hát poén, hát még nem biztos, hogy annyira nagyon poén, de mindesetre egy nagyon érdekes dolog, hogy mondtam, hogy ez a Vincent Bull, akinek a HARP projektet köszönhetjük, ez a kanadai jó ember, ez ugye mindenkivel összeveszett, amikor 67-ben megszűnt a HARP projekt, akkor persze utána is nyomatta, és kilincselt mindenhol és mindenkinél, hogy ezt a projektet hol lehetne folytatni. Hát végül emberére akadt, mégpedig Saddam Hussein iraki diktátor személyében. Ennek köszönhetően ő oda is költözött Irakba, és ott elkezdte fejleszteni a Project Babylon, the Babylon projekt keretében ezt a szuperágyút. Nyilván azért, hogy műholdakat lőjenek föl vele, vagyis hát ő ezt mondta. A projekt befejezését azonban nem élte meg, ugyanis hát ez Brüsszelben is volt neki egy lakása, és egyszer kilépett a lakásból, és őt megölték. Tehát konkrétan merénylet áldozata lett 1990 márciusában. Sem megerősíteni, sem cáfolni nem tudjuk, hogy ezt a Mossad követte el, azért, mert hogy az iraki kormánynak dolgozott, és hát ezt ilyen módon torolták meg. Ugye téged szerez itt az öböl háború előtt vagyunk még éppen. És hát igen. Na, a lényeg az, hogy hát a nyilvánvaló, hogy Saddam Husseinnel együtt ment az egész Project Babylon, mondjuk úgy, hogy szerencsére a levesbe, de a projektnek, tehát még ezelőtt már meghalt ilyen módon a Gerald Vincent Bull 1990. március 22-én. Még egyszer, ennek ellenére vannak alternatív ötletek arra vonatkozóan továbbra is, hogy hogyan lehetne cuccokat fölküldeni az űrbe. Az ágyú mellett előkerül például a Spin Launch nevű ötlet, ami konkrétan az, hogy paritjával feldobni valamit az űrbe, egy bazinat centrifugával bepörgetni valamit egy nagyon nagy sebességre, aztán puty elengedni, hogy az kirepüljön az űrbe. Ilyen kísérletek is zajlanak. Természetesen előkísérletek még, tehát egy kis léptékű berendezéssel sikerült néhány kilométer magasra felhajítani valamit, de majd az az ötletük ennek a Spin Launch nevű cégnek, hogy felskálázzák, és akkor azzal el lehet érni már megint olyan sebességnek, hogy felskálázzák, és akkor azzal el lehet érni már megint olyan sebességeket, amik például alkalmasak arra, hogy persze nem embereket, mint hogy ezt Verne írta, de mondjuk kicsi, buta tárgyacskákat, kis műholdakat és hasonlókat kihajítsanak az űrbe, amely esetben a kilövés az valóban egy adekvát kifejezés lehet természetesen. Na de, ennyi fért a mai szokolébresztőbe. Igazából lejárt az adásidőnk. Természetesen a szokolébresztő.hu-n mindent megtalálnak, az archívumban is a tisztelt hallgatók, a múltkori adásokat is vissza lehet hallgatni, és persze a Parallaxis podcast univerzumnak a egyéb hallgatnivalói is könnyen elérhetők onnan, tehát sokolebresztó.hu. Két hét múlva jövünk vissza nagyon érdekes témával, amiről még nem tudom, hogy mi lesz, de mindenképp jövünk. Mindenkinek nagyon szépen köszönöm a figyelmet, jó napot és jó hetet kívánok. Sziasztok! Nem volt elég a tudományból és a fantasztikumból? Olvasd a parallaxis.emtv.hu-t, lájkold a Facebook oldalunkat, nézd a YouTube csatornánkat, és hallgasd a Szokolébresztőt a Tilos Rádióban. Hamarosan jön a következő rész.